Egy lezárt repülőtérre jöttünk forgatni, és annak, hogy most itt vagyunk, bizony tényleg valós és nyomós oka van. Ugyanis ezt az egyes Audi TT-t nem igazán tudnánk máshol kipróbálni, és hogy miért, azt hamarosan megértitek, ugyanis minden információt és részletet megosztunk az autóról. Sziasztok, én Franky vagyok, ez pedig a Launch Control, vágjunk is bele! Ha felni vagy gumi, csak a Porsche garázs. Profi munka, prémium felnik és gumik. Én mindig őket választom, te is tedd ezt, és 10% kedvezményt kapsz a szerelés árából, ha megemlítesz. MyCar Garázs, szereld magad műhely. Csápos, krokodil és motorkerékpár emelők, az összes célszerszám és szakmai segítség. Foglalj időpontot 10% kedvezménnyel a Franky kuponkóddal. És akkor elérkeztünk a TT motorteréhez, ahol szerintem a legérdekesebb része van ennek az autónak, mert hogy ugye ez egy VR6 turbo építés, de már attól is félek, hogy már itt is hibázok, hogyha valamit mondok, de hát szerencsénkre itt van velünk István, aki talán egy kicsit többet tud erről a konkrét motortérről, úgyhogy megkérnélek, hogy segíts egy picit ezzel kapcsolatban. Szia, üdvözöllek a csatornán! Én ennyit tudok nagyjából erről a dologról, hogy ez egy nagyon erős VR6-os, és van rajta egy rohadt nagy turbó, de lehet, hogy te ki tudsz egészíteni pár dologgal. Tulajdonképpen a lényeget azt nagyon jól összefoglaltad. Ennek örülök. Az autónak a saját motorja van benne, 3.2-es, ő ezzel született meg, még valamikor 2005-ben. És 6 évvel ezelőtt kezdődött meg ennek a tuningolása, átépítgetése, fejlesztése, és tavaly jutottunk el eddig a fázisig, amikor fölkerült rá ez a G40-es turbó, és ezzel több mint 1000 lóerőt tud az autó teljesíteni. Egy 7 sebességes DQ500-as váltó van rajta, meg egy csomó minden finomság. De hogyha részletek érdekelnek, akkor természetesen mondom. Hát egy keveset azért még beszélünk róla. Gondolom a motorbelső az azért nem úgy van már, amikor kigurult a gyárból az autó. Nem, ez jó meglátás, így van. Kovácsolt dugattyúk kerültek bele természetesen, ahogy az lenni szokott. Kovácsolt hajtókar, kovácsolt 3.2-es főtengely. Van a blokk aljában egy blokkmerevítő. Nagyobb ARP hengerfejcsavarok vannak benne, picit meg van a hengerfej portolva, van benne Ketkemsz vezérműtengely, tulajdonképpen a motor belső ennyi, megfelelő méretű injektorok, gyári folytószelep, G40-es turbó, hozzá egy hengerenkénti leömlő. Na ezt az egyet például simán megállapítottam volna. Gondolom itt a hűtésről is gondoskodtatok azért megfelelően. Nincs túl, töltő levegő hűtő az nagyon jó, az egy garett háló van benne, az nagyon jól végzi a dolgát, de a vízhűtő az még a gyári benne, úgyhogy sokat nyüstölni azért nem kell, mert az egy kicsit még gyenge a hűtése, de bírja természetesen. Jó, és akkor, hogyha minden igaz, akkor most ki is próbálhatjuk rendesen az autó. Hát nem teljesen, tehát ha minden igaz, akkor nem ezzel az 1000 feletti lóerő. Nem, szerintem egy körülbelül 900 lóerő lesz, most haladtunk az autóba. Ezzel meggurítjuk, azt meglátjuk, hogy tetszik neked. Hogy mi lesz. Jó, rendben. Hát akkor szerintem jössz velem, ugye? Nyugtass meg. Jó, rendben. Hát akkor eljött oda az autó. Ez az, igen. Na hát akkor eljött az a pillanat, amikor tényleg kipróbáljuk ezt a TT-t, amiről néhány száraz számadatot hallhattunk, de talán ennél érdekesebb majd, amikor bent ülünk, úgyhogy tartsatok velünk. Nyereményjátékot hoztam nektek, most tényleg ne kapcsolj el, ez nem felesleges reklám lesz, vagy ilyesmi, jót akarunk ezzel. Ugye tudjátok, vannak a Rottinger féktárcsák, fékbetétek, a rottinger.hu-n, ugye a Franky kuponkóddal minden esetben 10% kedvezménnyel tudsz vásárolni bármilyen féktárcsát vagy fékbetétet. De most jön a lényeg, szeptember 30-án kisorsolunk több 40 000 forint értékű ajándékvásárlási utalványt is, tehát nyerhetsz tőlünk akár 40 000 forint értékben vásárlási utalványt a rottinger.hu-n, ami azért eléggé meg tudja könnyíteni az új féktárcsa vagy fékbetét vásárlásodat, szerintem, és ehhez csak annyit kell tenned, hogy felmész az Instámra vagy a TikTokomra, ott találsz egy rögzített bejegyzést, vagy kiemelt videót, vagy nem is tudom, hogy hívják, ami persze erről szól, tehát nyilván ne a rossz videóhoz menj, hanem a Rottingeres nyereményjátékkal kapcsolatos videóhoz menj oda, és kommenteld oda azt a felhasználó nevet, amivel beregisztrálsz a rottinger.hu-n, tehát ennyi a dolgod, hozd létre egy ingyenes vásárlói fiókot, tehát regisztrálj be a rottinger.hu-n, és a felhasználó nevet, amivel regisztráltál, kommenteld oda, vagy a TikTokomon, vagy az Instámon található
videó alá kommentben. És ennyi, ugyanis ezekből a kommentekből fogunk majd szemezgetni, illetve ezekből a felhasználó nevekből kerülnek majd ki a nyertesek, akik ugye, ahogy már mondtam, 40 000 forint értékű vásárlási utalványt nyerhetnek a rottinger.hu-n, amit bármilyen terméke fel lehet használni. Na csak ennyit akartam, most viszont akkor ugorjunk vissza a videóhoz. Egész kellemesen duruzsol, mint egy jó VR6. Ja. Jó, pár tanács, váltó D-ben. Hát manuálba használd. Manuálba, jó. Manuálba használd, sajnos most manuálba is visszavált, de majd kitapasztalod. Majd meglátod, hogy jó. Elvileg fölvált, de gyakorlatilag nem. Úgyhogy azért ilyen 7000-nél pöccincsre a jobb oldali kart, azt kész, aztán majd És manuálba rakjam is ki oldalra? Aha, tedd is ki manuálba, igen. Mi őt szinte mindig itt használjuk. Aha. Azért ez nem... Azért megismerkedek vele. Meg, persze. Ilyen 4000-ig egész kellemesen élhető. Azt mondtad, hogy ez itt nagyon csúszik, ugye? Ez nagyon csúszik, én erre rámentem és felkapart. Meglőheted. Azt a... Oké. Jó, nagyjából kezdem érteni, hogy mi újság van. Felhúzhatjuk ezt az ablakot is? Persze. Várjál, TT-ben hol kell felhúzni az ablakot? Balba a kéz, bal oldali gomb. Föl, balra húzod. Nézd, itt van ez a kis klitoris. Most jövök rá, hogy én nem is ültem még egyes TT-ben. Nem itt hagytál ki. Basszus. Kezdődött a TT gyártás. Így van, azt tuti. Jó. Na megfordulunk, aztán visszafele már lehet, hogy hozzáérek a gázpedálhoz. Egyelőre egy ilyen 3-ból, jó? Húztasd fel egy ilyen 5000-re, és akkor ott engedd el neki. Azt a... Ó. Ez egy kicsit más kávéház azért, mint bármi más talán. Szokni kell. Az a durva, hogy amikor hozzászoksz, akkor már csak ülsz, húzogatod a kart. Hát azért ez... Hozzá lehet szokni biztos, de valószínűleg nem egy ilyen 1-2 órás forgatás alatt. Akkor is meg másodikból ugye alacsony fokozat, nagy élmény. Szerintem mindegy szinte, hogy hányadikban van. Azért biztonságos erős autóval 100-200-at mérni, mert nem kell hozzá hosszú táv. Igen. Hát ez egy erős autó, úgyhogy ezzel szerintem lehet, hogy meg tudjuk mérni. Úristen! Ez mi? 3,5. Ez mi? De én ilyet még nem is láttam. Mi ezzel már kiakadunk, hogyha azaz már unjuk a sok 3-as, már 2-est szeretnénk látni, mert mindig van cél, amit az ember el akar érni. Tehát nem vagyunk normálisak nyilván. Hát hű, itt gyorsan történnek a dolgok. Nagyon-nagyon gyorsan történnek a dolgok, Jézusom! Ezért szokták a hülye gyerekek az erős autókat hamar eldobni. Hát itt azért végigfogni kell a kormányt, de még 180-nál is tud dolgokat csinálni az autó, amiket úgy nem vársz tőle. Igen. Ez jó. Hát sok mindenre számítottam egyébként, de azért erre nem, ennyire nem. Nem tudom elképzelni, hogyha még van egy
100-150 lóerő az releváns? Vagy az amúgy sokat változtat ezen az érzésen? Sokat. Igen? Sokat, nagyon sokat. Úristen. Hát egy negyed mérföldet, már nem tudom egyébként, hogy én szeretnék-e rajtolni ezzel az autóval. Hát most kijelenthetem szerintem, hogy ez a leggyorsabb autó, amit eddig vezettem, az tuti. De az a baj, hogy nem tudom, hogy ennél lesz egy gyorsabb autó, amit még vezetni fogok. Mindig van egy gyorsabb autó, és a gyorsabb autónál is van egy gyorsabb autó. Ez mindig csak idő kérdése. Annyira elmosódik a táj egyébként ott ilyen 250 környékén, de és nem azért, mert mentem már 250-nel, de nem ennyire gyorsan. Így van. Tehát, hogy az... Mikor hozzászokik az ember, hogy jönnek a fák, de amikor a semmiből hirtelen 250-nel mész, akkor... Most mehetünk erre még egyet? Rúgjad neki. Kettő. Mikor? Nem néztem, hogy mennyivel mentünk. 270. Úristen. Szerintem, hogyha tudnánk egyet rajtolni vele, így ahogy van, akkor én utána át is adnám nektek a stafétát. Jó. Hát ezt az új műsort egyébként lehet, hogy nem ezzel az autóval kellett volna kezdeni. Ja, de hát azért volt a Golf, de hülye vagyok, mert ez már második adás. Jó. Stílusosan kell megnyitni. Az tuti. Azt szerintem az megvolt. Meghúzod kétszer a váltókart, a jobb oldalit. De ezzel most azt mondod, hogy sebességet váltunk. Igen, te vált a sebességet. 3-ba. Igen, rögtön váltod a 2-t és rögtön váltod a 3-at. És utána már csak harmadik végén, amikor már megyünk 150-nel körülbelül, akkor fogsz újra sebességet váltani. Ez azért furcsa, mert nagyon sok idő eltelik a váltások között, de az a lényeg, hogy amikor elindul, akkor, és megmozdult a kocsi, elkezd húzni, akkor kétszer meghúzod a kart. Azonnal. 1-2. Igen. Na mindjárt csak lelki erőt gyűjtök. Klímát kapcsoljak, hogy jó van így? Szerintem most teljesen mindegy. Kis gáz. Engedem, jó. Bocsáss meg. Jó, olyan vagyunk. Ez a program? Aha, igen. Jó, Nekem ne adj többet, sem véletlenül se. Jó lesz. Megindul, kétszer húzod, és akkor utána várod a csodát. Oké, rendben. Mehetünk akkor? Rúgjad neki. Ennyi? Ott a 400. Majdnem jó. Majdnem? 955. Szar. Szar? De figyelj, első rajtnak le a kalappal, tényleg jól csináltad. Féltem tőle azért egy kicsit, de... Tényleg, azt nem is beszéltük. Milyen gumik vannak az autón? 245-ös Conti 7, 45, 40, 18. Hát azért ez jó volt. Ezt most muszáj így mondanom. Nem tudom, mehetünk esetleg még egyet? Menjen, benne van. Jó. 922. Most már csak a izét váltottam nagyon hamar. A 3-ból a 4-et. Igen, de véletlen volt. Tudom, de Azt profi, azt egy ismerősöm, egy profi pilóta is nagyon sokáig tanulta, de aztán végül összejött neki. igen, az éreztem én is, de akkor már Nem baj. ez fantasztikus. És le a kalappal az építés mellett, ez Köszönöm szépen.
Ez eszméletlen. Szóval 9:22 lett ez a 400 méter. Azt majd csak az applikációban. De olyan 2:50 körül lehetett? Mert 2:70-ig mentünk megint, ha jól láttam nagyjából. Úgyhogy én valahogy úgy gondolom. Ilyen 56-ot satszolok neki. Aha. Annyit kellett tudjon. Ó, basszus, ez... Jó, nem egyébként, mert így meg lehet szokni és tetszik, de azért valahol elég is volt. Kíváncsi vagyok, hogy amikor ezt az építést így tesztelitek, és ezt hányszor kell megcsinálni, és akkor a végére már vajon tényleg meg lehet unni, vagy csak úgy elveszti azt a varázsát, mint így elsőre? Nem unom meg nem unjuk meg, de kicsit gépiesebben csinálja az ember. Aha. Nagyon sok érzékszervet kikapcsol, tényleg csak a technikára figyel, csak a műszaki tartalomra. Tehát együtt kell vele élni. Várj, itt De megállom. tök jól csináltad, tényleg le a kalappal. Jaj, most belenyúltam, de visszavált. Nem baj, mert jó. betettem már tévben, Ja, jó. ez a utazós. Kívülről milyen volt? Lassú. 9:22. A negyed mérföld? Aha. 2:56. Azt mondja az István, hogy 2:56-ra gondol. 2:56,2. Jó volt. Na, most ők jönnek. És Istvánnak igaza is lett. Szóval mi is történt? A TT kis programon az én rajtommal 9,22 tudott negyedmérföldön 256 km/h célvonali sebességgel. Az autó egyébként 2,4 másodperc alatt gyorsult 0-ról 100-ra. Itt azonban nem állhatunk meg, hiszen a srácok biztosítottak róla, hogy a világ egyik leggyorsabb MK1-es Audi TT-jét hozzák a műsorba, és addig nem mennek haza, amíg az autó nem megy be 9 alá. De más tervük is volt a forgatásra, nehogy elkapcsoljatok. Jó, akkor most Köszönöm. menjünk egy 350-et. Fú, basszus. Szia, Dani! Először, amikor 100-200-at mentünk, az 3,5 lett. Csalszar. De ott még egyébként tanuló volt, tehát hogy most azt még meg kellett volna még egyszer mérni, de ez elég volt. Kezd lemenni a nap, de még éppen időben vagyunk ahhoz, hogy még egy dolgot, vagy lehet, hogy kettőt kipróbáljunk ezzel az autóval. Ugye a 922-es negyedmérföld az nem volt annyira rossz, illetve a 256-os érkező tempó sem, vagy átlépő tempó sem, de egyenlőre az autó sajnos még halk volt és gyenge. Most viszont ahhoz, hogy hangos legyen és erős, egy pár dolgot meg kellett rajta csinálni, ami nem volt annyira nehéz, de ezek már el is készültek, és mi pedig most készülünk még valamire ezzel a TT-vel, ugyanis ez még mind csak a jéghegy csúcsa volt. Dániel, akkor jelezz egyet, amikor indult. 2-3 másodperc és összeszedem magam, aztán lőjük. Reméljük, hogy sikeres volt az akció. Úristen! Nem annak, hogy csatkának nem is kéne szerepelnie. Olyan elég veszélyte is. Túllépte a sebességet, az biztos. Túllépte a sebességhatárt. Ja, még jó, hogy az nincs. Nem tudom, 7. nyílgáz volt, szerintem ez több volt, mint 350. Fék, meg bőven.
Na menjünk, nézzük meg mi volt. Hát bízunk benne, hogy meglett a 350, mert hogy a terve ez volt, ugyan nem mondtuk el. Meg abban is bízunk, hogy a Racebox ezt megméri, mert ilyet, hát OTT-n ez szerintem nagyobbat is szólna, mint a Jetcar egyébként. az lehet. De ilyet sajnos még sosem csináltunk, de nem is biztos, hogy akarok többet. Most ez egyszer egy darabig elég. Mindjárt visszajönnek és megnézzük, hogy mi újság. Nem tudom. Esik? Nem tudom. Élsz meg? Még élek. És most elemzik, hogy nagyon hamar fölváltottál. Tehát, hogy ez lehetett volna jobb is. Ennél mehetünk volna jóval gyorsabban. Legalább egy századdal. Nagyon hamar fölváltottál, nem? 364 az biztos. Mit néztetek? 364 az biztos. 364. Félnél föl volt 319. Azért, ja, örülök, hogy nem ütemben bennél. 364. Azt tudom, hogy ott még a 7000 környékéig elforgattam. Le is néztem, hogy mondom 7. van egy pillanatra. Haladós. Na, akkor jöjjön néhány adat arról, hogy mi is történt, hiszen kijelenthetjük, hogy történelmet írtunk. A TT megfutotta az 1 mérföldet, nem is akárhogy, de előtte mondok néhány érdekességet. Az autó 200-300-as ideje nem több, mint 6,2 másodperc. Jó mi? Van jobb is. Az Audi 0-ról 360 km/h-ra 21,5 másodperc alatt gyorsult fel. És ha bár a Racebox a legjobb és kedvenc mérőeszközünk, amire a racebox.pro oldalon a Frankie 15 kuponkóddal mindig 15% kedvezmény jár, sajnos, már amennyire a felvételen látszik, 360-nál néhány tized másodpercre GPS jelet vesztett, amit természetesen megbocsátunk neki. Egy másik, ma már kevésbé hiteles mérőeszközzel viszont sikerült a következő adatokat kapnunk. A TT 1 mérföldes ideje 22,58 másodperc, itt pedig 365 km/h-val ment az autó. Az idő viszont minden bizonnyal egy kicsit kevesebb ennél. További érdekesség, hogy a bátor sofőr összesen 23,5 másodpercig állt a gázpedálon, ami azt jelenti, hogy az autó elérhette a 370 km/h-t is. Itt viszont még mindig nincs vége. Hát volt értelme próbálkozni. Többek között azért, mert az egyik félre sikerült negyedmérföldmérésnél a TT hozott nekünk egy 2,17 másodperces 0-100-as időt. Nem mondják, olyan egyszerű lesz 9.03, de hát nem volt jó a futam. Nem? Nem volt jó a futam. Átrakjuk a gumit? Nem a gumival van a baj. Nem? Mivel? Nem, a gumi az jó. A gumi az jó, hát ez a Mi a baj? váltások nem jók. Váltások? Hiába húzol kettőt? Hát igen, hiába húzok kettőt, most ki kellene próbálni az emulált ABS-t. Kiolvasom a motorvezérlőt, van egy cseklámpa. Jó. Hát mindegy, próbáljunk még, most itt maradunk egy fél Arra a órát. többiek is bírják, akkor jó. Hát mi itt vagyunk. És maradtunk. Kicsi szakmázás, aztán újramérés, az eredmény pedig... Nem oké? Futam szar volt, de 8.99 lett. 2.64-jel mentünk. Oké, gratulálok. Mondtam, hogy nem megyünk azért, nem a 8-as idő nélkül. Azt mondja, és mit mond a másik? Várjál, mindjárt. Mindjárt megnézem azt is. 895. 8.95. Várjál, 287 km/h. Ne, az kizárt dolog, 260. Bocsánat, 265,4, csak 287 volt a végsebességed. Igen. Tehát 285-ig nyomtam. Úristen, de hülye Akarsz vagyok. még egyet? Sem megy, nem jó a kocsi. Nem? Nem jó, fölvált magától, nem vált föl. Nem jó. István, az autó jó, hiszen itt van az eredmény. Negyedmérföld, utcai gumikon, normál betonon, nem dragpályán, 8,95 másodperc, 265 km/h célvonali sebességgel. Ezzel bizony a TT elvitte a Launch Control eddigi első helyét a Golftól, amit ha nem láttál, mindenképp nézd meg az előző videóban.
Hamarosan minden adat, hír és egyéb információ elérhető lesz a launchcontrol.hu-n, ahol nem sokára jelentkezni is tudsz a műsorba. Addig is köszönjük, hogy megnézted a videót, iratkozz fel a csatornára, hiszen a következő epizódokban is rengeteg érdekességgel várunk. Viszlát akkor!